Jó estét kívánok! Egy igazi alföldi rangadóval indul a Merkantil Bank Liga. A nyáron acélossá váló Szeged-Csanád Géa a tavaly még az élvonalban szereplő Kecskemétet fogadja a Szent Gellért Fórumban. Haris. Holman. Novák. Ügyes támadás eddig. Holman. Középen többen is érkeznek. Jön-e vajon a labda? Jön bizony. Ott a helyzet. És Szűcs mentett nagyot Kurdics elől. 12. perc. Márkvárt Dávid, illetve Takácsföldes Olivér a labda mögött. A 16-oson belül pedig elsősorban a hosszú oldalon gyülekeznek a szegediek. Vajon melyik figura lesz ez? Nem rossz az, Novák! Kis hiány meg volt az első szegedi gól. Merényi lőhet jobbal, és Veszelinov tapsban részesül. Házigazda 2-1-re. Ez lesgyanús volt. Cékus át tudja venni a labdát, és aztán mellé gurít. A partjelző pedig nem jelzett. Mindig mindent megtesznek majd a győzelem érdekében. Novák szépen fejelte le. Sándor Holmant hozza a játékba. Jó a kiugratás. Novák teheti középre a labdát. Ott a helyzet! Mellé csorog. Megint Holman szerez labdát ragyogóan, és aztán kapja vissza Nováktól, ez pedig lövőhelyzet. Holman lő, és nagyot véd Varga. 52. perc, Márkvárt tehát. És megvan a vezetőgól! Novák-Csanád! Gyönyörű figura volt. Márkvárt mesterien tekerte középre a labdát, és Novák-Csanádról, hát ha nem is feledkeztek meg teljesen a kecskemétiek, de ennyire tisztán hagyni őt nem szabad, mert góllal büntet. A tavalyi házi gólkirály megnyitja a gólgyártást az új szezonban. Derekas. Nem tudta berúgni a labdát Kurdics mögé, ki, ha jól látom, egy sorral hátrébb került. Novák törhet kapura, óriásit hibázott Szabó. Novák duplázhat a szegedi csatár, legurítja a Takácsföldes zicserben. Mekkorát mentett be Lényesi! Hát ez ajtóablak zicser volt. Rabatin ördöngős cselekkel, Kurdics. Megpattan a lövése! Banó Szabó a 16-oson belül átfűzi magát Tóth Bencén. Banó Szabó még mindig! És szabadrugás kifelé, és még egy sárgalap is műesés miatt Banó Szabó Bencének. Hát itt most nagyjából egy 1500 embernek kihagyott a szívverése egy pillanatra. Kovács. Kalmár. Itt a vége. Novák-Csanád góljával a Szeged legyőzi a tavaly még első osztályú Kecskemétet, és remekül rajtol a Merkantil Bank Ligában.